Sziasztok srácok, ebben a mai videóban itt vagyunk az utcán 9-kor. Itt egy cigány. Itt van még egy cigány. Itt egy labda. Passzolgatunk, Vitálik? Igen. Na, menj oda! Hova mész? Kerülj be, én nem megyek. Gyere már! Jaj, kitartom a kis ujjam. Na nézzük. Ott a kis Vitálik. Ott fut. Jaj, de szar! Hallod, elcsesztem a kamerát. Pali, elrontottam a kamerát. Jó, most már sokkal jobb. Ami rohadt szar, de nem baj. Ott van Vitálik. Ez egy kicsit kancsi volt. Rúgjad! Oh. Ajj, a lábom! Nem látta senki. Nem. Majd elmondod. Ma egy kis vlog lesz. Csak egy perc, megy a felvétel. Lesz, hogy 5 perces. Na, rúgjad! 5 percig focizni fogunk, hallod? 5 percig focizni fogunk. Rúgjad! Jaj, a lábam! Amúgy az ilyen boldogtalan labda, ezt még az egyik haverom vette nekem, de a születésnapomra. Ez ilyen boldogtalan labda lett. Hoppá, mínusz egy telefon. Kancsol. Elítettem. Hova? Pali, hova? Hova rúgni? Nem normálni. Jordanem van. Boldog húsvétot mindenkinek. Boldog húsvétot. Ott van Vitálik. Na, mi van Vitálik? Fáj a szíve, azt mondja. Nem fogtál eleget. Na. Hoppá, de szép volt. Oha! Ballból! Jaj, de kancsol ez a labda! Ne csürd már! Na! Pali! Honnan menjünk locsolkodni? Botival. Ha akarjátok, akkor lesz olyan videó, hogy locsolkodunk Botival. Csit már! Hülye kutya! Vaf! Az ilyen látási viszonyok között, Pali. Csit már! Hülye kuta! Jó! Pali! Az árok! Az árok! Aj! Nem tudta rátább. Nem begurult. Kis labdamosás. Árok után. De ki nem szarja le? Az megmosódott. Fussál, Vitálik! Hú! Fussál! Nézzük! Pali! Mit csinál? Nem bírom! Hú! Sikerült kivenni! Nem baloldal, te is egy baloldal vagy. Holnap Vitálik, holnap meg Botival locsolkodni.
majd videózok egyet. Hol a labda? Az a tiéd! Az a tiéd, Pali! Tárkászik! Várjál már! Felzoomolt, várjál már! Hadd húzzam le a zoomot. Felzoomolt maxon, na, nyomjad! Szarnunk kell! Kidurant a labda! Ó, de ott hingottam! Semmi baja! Hallod, ez Bakos vett nekem 330 grinnyőért ezt a labdát. Én meg csonkított. Amúgy én csonkítottam, meg máma. Ez szólt se senkinek. És újra mondom azt, hogy boldog húsvétot mindenkinek. Új! Iratkozzatok fel rám, és dobjatok egy lájkot, meg Vitálikra is iratkozzatok fel. Ha tetszenek a videóim, ha tetszenek a videóim, akkor iratkozzatok fel rám, még Vitálikra. Bent lesz a leírásban Vitáliknak a csatornája. Ja igen, annak a Dead Race-nek, amikor hamar meghaltunk, ki fog jönni a harmadik rész. Most egy kicsit halasztottam a videózást, bocsi, srácok, de na, ettől most tekintsünk. Ajj, kanajos! Ennek olyan sűhítő hangja van, Poli, érted? Vitálik, te aztán mondtál egyet, mintha repülne a repülő. Hát a repülő az repül, hallod, az... Hallgasd! Az árok, ja nem. Ott van a kis Vitálik. Hallod, ez sűhét! Basszus, Vitálik! Úgy, legyen tele a csizmám izével. Ilyen kopasz csigákkal. Kopasz csiga. Kopasz, mint Vitálik amúgy. Amúgy srácok, figyeljetek már! Srácok! 500-as csopó, hogy hívják? Vitálik kopasz lett. Videót. Kopasz lett Vitálik. Igen, megnyírtak engem. Én nem vagyok kopasz. Nekem jó sérom van. Majd tegyetek lájkokat, Tü. Menjünk piknikezni, halljátok? igen, meg. Jó, szépet közöm. Srácok, a nevemet azt ott lerakom a izébe, vagyis nem a nevemet, hanem a Roblox nevemet, majd lerakom a videóra lerakom a Roblox nevemet. Hát de azt nem lehet, csak hogyha egymáshoz megyünk. Vitálik nagy logikája, mindjárt lemerül a telom, de nem baj. Majd később lesz Grow a Gardenes videó. Abban én rohadtó fejlett vagyok, de nem baj. Ez szólt se senkinek erről. Vagy ha akarjátok, kezdek egy új akkot Grow a Gardenbe. Szóval majd Grow a Gardenezek, de új fiókkal. Értitek? Meg lesz ezen a videón, ha ezen a videón meg lesz az 5 like. Hallod, Vitálik? Ha ezen a videón meg lesz az 5 like, akkor mi lesz? Akkor megyünk, egy nap alatt megyünk 2 olyan Dead Race-es videót, ugye? Halljátok, srácok, majd olyan is videó lesz, hogy újféle, hogy Dead Race-eket megyünk. Igen, olyan videó is lesz, csak először ezen a videón legyen meg az 5 like. 5 like! És küldjétek el a barátaitoknak ezt a videót, és lájkoljátok be, és a barátaitok is, azt akkor egy nap alatt
Lesz 2 deadraiszos videó, amit ki fogunk vinni. Lehet, hogy 1 órás lesz, nem tudom. Ja, úgyhogy a live-ba is kivinném, csak nincsen 50 feliratkozóm. 50 a cél, srácok, 50 a cél. 50, ez 50. 50 Kivihettük az igazi Dead-Dress-t is. Live-ba ki fogunk vinni a játékokat, csak az 50 feliratkozó legyen meg. Ja, új videókkal készülünk nektek, jókkal. Nem tudni, hogy milyenne, de ez most ilyen random videó jött, mert most ünnep van, Vitálik lejött ide vendégségbe, meg én is abba vagyok. Amúgy itt lakok, de tök mindegy, nem számít. De ott vagyok vendégségbe, nem számít. Vitálik, nagy Cristiano Ronaldo. Ez inkább hogy hívják? Hát rohadtól nem. Vitálikra. Hát jó van, valamennyit csinálni tudunk. Jó az outfitten. Outfit. Ez random jött, ez a cyberakós telefon, hogy így beleraktam az Ez random jött. Na Vitálik! Mit csinálsz? Mi? Selfie! Pam. Itt vagyunk, Vitálikon. Most hívtak a barátaim. A budipucolók, most hívták Vitálikot, a budipucolók. Most hívták Vitálikot a budipucolók. Most hívták Vitálikot, hogy mennek náluk budipucolni, mert Vitálik ilyen luxusba ér. Figyeljetek! Szép csavar volt! Vitálikig! Hol a labda, Pali? Toki van. Futás! Hoppá! Volt ott egy kerítés, Pali! Menjél már fel, Vitálik! Volt ott egy kerítés, Pali! Menjél már feljebb! Volt ott egy kerítés! Hoppá! Bocsánat! Vitálik, érkezik! Bombardillo, krokodillo! Tripa! Mit csinálsz? Wow. Hülyék vagytok, mi kutyánk, az én kutyáim vagytok hülyék. Kell valakinek gomba? Van arra a seggetek. Megeszitek, olyan szexi csajok lesztek. Megeszitek, basszus. Jó, szexik lesztek, mint Vitálik. Nézzétek, Vitálik milyen szexi. Küldök valakinek Nova postán, hogyha kell, hogy olyan szexi akar lenni, mint Vitálik. Na, de hogy is nem, szexi vagy. Azt mondták nekem, hogy szexi vagy. A csajok azt mondták nekem, hogy szexi vagy. A jó csajok azt mondták. Áú! Na, ami mentünk, gyere Vitálik, köszönjünk el. Sziasztok, srácok. Szászok. Na, sziasztok, srácok. Én voltam
Kaki kaka, ő meg Pisi kaka. Amúgy csak viccelünk, Vitálik, én meg Balog Zoltán. De hívjatok úgy, hogy Balog. Na csőztök! Léptem! Vitálik, hadd zoomoljak beléd. Hadd zoomoljak beléd? De szép vagy, de szép macska vagy, Sanyi. Na csőztök!